Megkérdezem Zséda, vagy ki tudja nekem rakni Rubik kockát. Szia Zséda, azt szeretném tőle megkérdezni, ki tudod nekem rakni Rubik kockát. Ki tudom rakni, és te ki tudod rakni? Nem, sajnos nem. Sajnos Csak egy oldalt. Azért kell, hogy te rakni. Csak egy oldalt. Ha már ki tudsz rakni, akkor azt meg kell tanulni szabályosan kirakni, és akkor utána ki tudod majd rakni a kockát. Nagyon egyszerű amúgy megtanulni, csak le kell ülni és be kell magolni a lépéseket. Annyi az egész. Oké, már mindjárt kész van. De versenyre még ne indulj. Igen, de nem. Pár hónappal ezelőtt még jobban ment a ség. Köszönöm. Fűzetet